Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit! A mai nap az Alpine-nak a DRV-F 200 típusú menetrögzítő kameráját fogjuk kipróbálni, és megnézni, hogy vajon mit is tud, mit is szolgáltat nekünk ez a készülék. Ez a termék, mint ahogy a DVRF 800-as prémium kategóriás készülék, szintén 1080p-s, tehát Full HD felbontást képes rögzíteni. De nézzük meg, hogy mit tartalmaz a doboz. Egy pici, szintén kijelző nélküli készüléket kapunk vele. Adnak hozzá egy 16 GB-os microSD kártyát adapterrel, a számítógépben tökéletesen tudjuk kezelni. Leírást. Szokványos alapkészülékekhez adott szivargyújtó töltős kábel. Egy szélvédőre ragaszthatós tartó épp úgy, mint a nagy terméknél, tehát a DVRF 800-nál. Itt is adnak hozzá egy fix bekötésre alkalmas kábelköteget. És ami talán érdekes lehet, hogy a doboz tartalmaz egy GPS antennát, tehát itt a készülék méreténél fogva nem a termékbe van beépítve a GPS vevő, hanem egy külön antennát adnak hozzá, amit a szélvédőre fel tudunk ragasztani a készülék közelébe. És onnan gyakorlatilag pozícionálja a készülék az adott helyszíneket. Most tehát ez a készülék egy relatíva kisméretű, pici, hosszú, keskeny eszköz. Az elején van egy pici optikánk, a tetején van a tápcsatlakozó, a hátulján van egy direkt felvevő gomb, mellette egy direkt Wi-Fi gomb, ugye ezzel tudjuk szinkronizálni a telefonunkkal, folyamatjelző gombok, az oldalán van egy GPS antennának a csatlakozója, illetve van egy videó bemeneti csatlakozó rajta, ami gyakorlatilag egy hátsó kamera csatlakoztatását teszi lehetővé, és itt jön az érdekes dolog az egészben, hogy ezt a készüléket a relatíve olcsó árához képest bővíthetjük hátsó kamerával is. Ez azt jelentheti, hogy gyakorlatilag most ez a készülék durván 50 000 forint, 15.900 forintért van hozzá hátsó kamera, tehát ilyen 60 pár ezer forintért, vagy vannak helyek, ahol akcióban ezt még jóval olcsóban is meg lehet vásárolni, szed be egy elég jó Full HD felbontású készletet kaphatunk, amivel elől-hátul védettnek tekinthetjük az autónkat. A készülék a külső GPS antennától függetlenül rendelkezik giroszkóppal, tehát mozgásérzékelővel, és így gyakorlatilag ha direkt kábelköteggel kötjük be az autóba, úgy lehetőséget biztosítunk magunknak arra, hogy gyakorlatilag éjjel-nappal a parkoló állóhelyzetben lévő gépkocsinkat védve tudjuk. Gyakorlatilag, ugye miután állandó tápot kap ennek a kábelkötegnek a segítségével a készülék, akár első hátsó kamerát használunk, úgy bármilyen behatás éri az autónkat, a készülék bekapcsol és felveszi kép és videó formájába, hogy mi történt, milyen esemény történt a gépkocsinkkal. Ez a készülék is szintén, mint a nagy testvére, Sony Exmor optikával rendelkezik, tehát ez biztosítja számunkra azt, hogy mind nappal, mind éjszaka a megfelelő képminőséget tudjuk kapni a felvételek tekintetében. Mint ahogy azt említettem, ez a készülék is kiegészíthető egy külső hátsó kamerával, ez az RVC 200-as eszköz, ami nem olyan rettentő drága, 15.900 forintba kerül, de így gyakorlatilag tényleg az autónk körkörösen védve van. Nyilván, hogyha a hátsó kamerát nem szeretnénk, akkor létezik még hozzá kabinkamera, amivel a hátul utazót figyelhetjük, mondjuk, hogyha kisgyermek utazik a hátsó ülésen, éjszaka éjjellátó funkcióval rendelkezik, tehát kvázi szemmel tarthatjuk mobiltelefonos applikációnkon keresztül azt, hogy mi is történik a hátsó ülésen, ami esetleg egy hasznos dolog lehet.
Ez a termék is, miután kijelző nélküli verzió, gyakorlatilag Wi-Fi-n keresztül tudjuk a mobiltelefonos applikációnkon megnézni, hogy milyen felvételeket készített az eszköz az SD kártyára, illetve ugyanúgy számítógépünkre tudjuk szinkronizálni Wi-Fi-n keresztül a látott képanyagot. Ezt a készüléket mindazoknak tudom ajánlani, akik nem szeretnének megalkudni, de olyan rettentő sokat se szeretnének költeni egy menetrögzítő kamerára. Ebben a készülékben gyakorlatilag mindent megtalálnak, ami egy alap kamerában megtalálható, egyéb érdekes innovatív funkciókkal, relatíve kis helyet foglaló mérettel, a szélvédőn, tehát gyakorlatilag nem takarja be a fél műszerfalat, nem fogja elvonni a figyelmünket a külső kijelző fényerejével az útról, és ennek köszönhetően gyakorlatilag tényleg egy optimális választás lehet mindenki számára. Ha tetszett a videónk, és szeretnétek további hasonló érdekességekről információt kapni, akkor iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, lájkoljátok Facebook oldalunkat, és nem utolsó sorban látogassatok el webáruházunkba a www.autosnavi.hu-ra, hiszen rengeteg érdekes termékkel találkozhattok ott is. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!